Sziasztok srácok, lányok! Ebben a mai videóban ezzel az ördögűzős játékkal fogunk játszani. Én Aura Guy vagyok, és itt van velem Doppergés. Aura Boy. Igen. Na, és... Szeretnék mondani valamit a nézőknek, hogy az én csatornámon ugye láttátok, hogy csináltam ilyen videót erről a játékról, és ketten a Aura Guy-jal játszottuk azt a játékot, és majd folytatni fogjuk hamarosan. Igen. Addig is lájkoljátok a videót, és iratkozzatok fel, hogy már 50 követő a célom, hogy élőzhessek nektek. És ennyi. Na, én meg annyit szeretnék mondani majd a videókkal kapcsolatban, hogy majd lesz ebből a játékból az én csatornámon, meg az Aura Boy csatornáján triós, hogy még Rich Guy is itt lesz majd később. Ide be lesz a csatornák. Na, és kezdjük is elő játékot! Na, meg is érkeztünk a játékba. Ez a... Mi? Nem tudok olvasni. Kérlek. Bocsánat, srácok, hogy nincsen hang, meg minden, csak azt akarom, hogy halljatok engem. De majd rakok ezzel a videó alá ilyen light-os zenét, majd nyugodjatok meg. Na, viszont folytatva lesznek, hát ilyen triósan, ugye ilyen videók erről a játékról, vagy akár brókeverezünk bármi, csak hát igen, trióba leszünk. Jézus, atya! Máriám! Anyád, büszke lehet rá. És födörfej. Itt van kockafej és födörfej. Dick megjött Jeremy. Hello. Oh. Én lehetek hosszás. Vagy se ízés. Én lehetek. Na addig srácok, nézzünk szét ebben a játékban, meg egy napja kezdtem, ugye? A Aura Boynak a csatornáján kívül van az ebből a játék, a tegnapi. Jó, azért ezt onnan veszem. Vendég. Álmod a Spiritus Santi! Hagyjom! Azért nekem is lesz egy keresztem, biztoság kedvéért. Ugye egyszer sem használtam a keresztet, mire kell nagyjából, bocsánat. Hát kiűzni volna a démont, és akkor fekete lyukba kell beleúzni. Na, hozzákötöd a géphez. Igen. Na, én akkor én leszek a ropogtató. Bum, szegény. Kell nézni a lázát, meg a valamilyen esti. Tökéletes. Kötögetjük most beült. Dolgba is mutogatom a lázát. Komolyak vagyunk. Nyomjuk a játékot 1000-re. Dick. És látotok már. Rubjok. Nagyon jó. Hogy nézel ki? Fú. Szerintem az a személy, meg a lázat, meg azért valami nem lesz. Miért meg, hogy elkaptál a koronavírus? Ej, jó. Jó, ez kész van, nem? Láttad volna? Azt mondtam. Én megállom. Azt nem Jó. Én mindig szeretem az ilyeneket beengedni. Abracadabra! Már is érdekel a lelkit. Én akarom. Tente, bab, te... Jó. Ráraktam! Fú, de szar. Szerint szó.
Ebből a játékban titeket nem nagyon bántott semmi amúgy, csak megijeszt. Mert kevesebb szenitét leviszad, nem? Ja, ha kiszolgálok páciensokat, akkor feljön. Mindig elkezdtem meg ezek. Lehetséges? Már nem mondtam. Igen, nem ijesztenek? Nem. Hát ezt nem tudjuk. Lehet, ezt nem tudjuk. Ja. Akkor a gépre kicsit kitart a csontja, de semmi baj, visszaroppantjuk. És hogy ennek a játéknak mi a lényeg, most miért pont csontokat kell ropogtatni? Ez most komoly? Semmi baj, nem baj. Jaj, azért. Ráadásul itt mentek tolószék. Én nem láttam semmit, ugye srácok, nem láttam én semmit. Hát csak készítettek. Tök. Nézzük meg a gyönyörű, nézzük meg a gyönyörű szép, mi a neve, Mozzalilla. Mozzalilla. Ma még se tudom, mit tudjuk. Mozzalilla. Mozani. Á, Istenem. Csöcsös valamizat, bocsánat. Hú, bazd. De szép kiközítő. Nagyon szép. Rég itt van. Jack Sparrow kapitány. Bra. Mi van, hogyha csak úgy rárakom a kereszt? Kösd már rá a gépre. Nem, először meg kell, bocsánat. A stabilában kicsit lesz, és elbukjuk az örököt. Jaj, ez ki volt? Ez én voltam amúgy, tudtad? Én tudtam anomália. Azt írják a chatba, hogy hi bro, what you doing bro? Le kell tisztítani az elhagyat haló. Tényleg haló, bazd. De én akarom. Tiszta vizesség. Nem tiszta úgy. És az takarítja. Nem tisztú, persze. Hoppá. Mégis lefújlak egy picit, jó? Dű. Bocsánat, srácok, lányok, a logger. Jó. Távozz, Jó, távozok sem. Látjátok? Megnézem a lázadat. Állj meg. Nem lehet megnézni. Akkor... Letisztítlak, gyere ide! De nem jön senki, ez komoly. Sose rá, meg én nem tudtam, mert sose rá. Úgy beszartam, alatt levettem a izét, azt a valamit, azért nem be homályosomat, aztán mögöttem megjelent egy csukot. Azt mondja, hogy ki kell tisztítanom az ágyat. Jó, ki van tisztítva? Mi? Most miért kapom mínusz 20 sanity? Az ott mit? Csoda. És csinál? Micsoda? Ja, fekete ember. Jó napot, uram! Jó napot kívánok! Hát mi áradban errefelé Miskolcon? Mindegy.
Balon voltam. Most nem. Guruljon csak ide nyugodt. Adtam. Kívánni. Nem az egy kívánni. Alanyámát, Istenem. Válogattuk a dolgot. Nem? Micsoda? Úgy összetettük, hogy Stalinából viszont, összeszélyítek valami csak, mert belengettük a dobomáját, látod? Azt nem szó. Hát. Hajón Imádom, hogy tudod. No. Ne ragadnak keresztül. Nem anomália? Jaj. De a villam is biztos. Ahol azt akarom a vizét. Hol lehet itt fizetni a villamot? Hol lehet itt fizetni? Már összevillam. Hányan vannak még amúgy? Ja, még 5 pácienst el kell végezni. De amúgy szerintem ez már túl hosszú videó lesz. Vegyetek srácok, ezt az egyet elvégezzük is, mert muszáj mennünk, mert nem engedi nekem kirökni. Akkor Auraboy ez a utolsó páciens. Oké. És majd holnap jön a vadonatúj videóm, de az ilyen, nem tudom, ilyen reggel. Reggel nem bírok. Tényleg. Amúgy, hogyha tudni akarjátok, én vagyok ez a csontropogtató, vagy mondjuk így a műtős, nem? Nincs is baj ennek. Jó napot, uram! Oh, I wanna run away! Ez anomália volt, tényleg. 11 fok. Nem, az anomália más. Uram! 15 fokja volt. Dékhoz gurult valaki. De tényleg nem volt az utolsó páciens. Na mindegy. Akkor ez lesz az utolsó. Szia, másik páciens is neked. Igen, a másik páciens. Adod a senki? Nem kiválasztott a címnek is tőled. Majd hogy néz ki ez a tasok, amiben Srácok, várjuk. Úgy az a tasak, nézzétek? Ez nem úgy néz ki, mint hogy a fúsz ne benne. Amúgy. Na, most már komolyan ez lesz az utolsó páciens, mert nem engedi kirakni, de én szívesen csinálnék akár 1 órás videót is. Csak azt nem nézné végig senki, mint például ezt a videómat. Na mindegy. Jó, tökéletes. Auraboy szerintem köszönjünk el. Jaj. Oké. Hát inkább megyünk itt. Én Auraguy voltam. Én Auraboy voltam. És mi elköszönünk tőletek, következő videóban találkozunk. Most akarnak minket majd megijeszteni. Szevasztok!